Sziasztok! Voltam ismét Bolha piacon, a budai zsibvásár az, ami közel esik hozzám. Csináltam jó néhány felvételt, láttam egy ilyen furcsa plüsmackót, meg mellette egy bábút, ezeket mindenképpen érdemes megcsodálni. Ismét nagyon sok ember volt, hatalmas volt a tömeg, rengeteg különbözőféle stílusú, meg mentalitású embert láttunk, tehát nagyon érdekes öltözködésű emberek vannak itt, ezt egy korábbi videómban is említettem, viszont elképesztően füstös és büdös emberek is vannak, tehát nem volt talán nagyon kevés olyan négyzetméternyi hely volt, ahova nem ért el a cigi füst. Tudom, hogy ezek ilyen egyéni problémák, engem ez nagyon-nagyon zavar, tudom, hogy minden második embernek dohányoznia kell, és ez elképesztően fontos neki, meg nagyon sokan rühellik a mosakodást, tisztálkodást, és azt élvezik, hogy ők így büdösen, mocskosan mehetnek. Tehát láttunk egy embert, amikor mentünk a piac felé, aki valami bokorból jött, letolt gatyával, és ott törölgette magát, ilyen szürreális, félelmetes látvány volt, és aztán ugyanazt az embert láttuk a piacon, ahogy ott sétált. Hát nem tudom képzelni, hogy mit csinált a bokorban, de ugye a rendőrök mellett, tehát vannak olyan hatalmas a tömeg ennél a piacnál, hogy sok rendőr van, mindig vannak kint rendőrök, akik így igazgatják az autókat, és hát érdekes látvány volt, hogy ilyen letolt gatyájú ember 5 méterrel a rendőrök mellett lébecolol, de hát biztosan ez így normális valakinek. Úgyhogy beszélnek inkább azokról a dolgokról, amiket láttam és érdekesek voltak. Volt ez a film, ezt pont megvettem volna magamnak, de hát 20 percen később mentem vissza, hogy megláttam és elkapkodták előlem, valaki más megvette. Ott volt a kezében, megkérdeztem, hogy tényleg megveszi-e, és mondta, hogy megveszi, úgyhogy lekéstem erről a filmről. Engem egy kicsit érdekelnek még ezek a kardok, meg mindenféle szerszámok is. Meg szoktam nézni, de általában nagyon drágának tartom, és azért nem veszek semmit. Nem tudom, mennyire legális, hát a piacon mindenféle cucc van, legális vagy nem. Ott van tőlük 20 méterrel rendőrség, nem mennek be, hogy szétnézzenek, és nyilván senki nem is akarja így tönkretenni ezt a játékot, hogy feljelentést tegyen. Szobor most is volt, kicsit kevesebb. Egyébként elképesztően sok kommunista jelkép van ezeken a piacokon, ilyen komcsi, mindenféle hagyományos jelképek, úgyhogy egyensúlyba jöjjenek. Most már vannak ilyen más, nem csak komcsi, hanem egyéb ideológiájú standok is. Hát meg lehet őket csodálni, hogyha valakit ez érdekel. Akinek tetszik, annak jó. Itt néhány régi játék és donátka látható. Hát van ilyen régi csóasztalszerűség. Azért ilyen piros a kép, mert a sátrak, ahol voltunk, azok ilyen piros födelű fedett területen vannak, és minden egy kicsit ilyen piros színű lett, úgyhogy nem a kamerám vagy a telefonom hibásodott meg, hanem ilyenek ezek a képek, így lehet ott látni. Egyébként eléggé meleg volt, szóval jól is jött, hogy vannak ilyen árnyékos fedett helyek. Ezt a gőgös Gunnar Gedeont akartam lefényképezni, és persze nagyon sok helyen van, nagyon sokféle magazin, mindenféle magazinok, hát nem mindig a legolcsóbban, de azért megvásárolható, hogyha valakit érdekel, nyugodtan kérdezze meg. Rengeteg régi játék, régi könyv, tankönyv, meg egyéb könyvek, mesekönyvek, komcsi időkben meg ilyen mindenféle megmaradt könyvek is vannak. Ez a kis teherautó egy jó ideje itt áll. Úgy tudom, hogy valami drága, láttam én ezt valahol már, valami internetes ember meg így mutogatta, és hát az érdekessége, hogy ugye nem olcsó lehet megvenni, úgyhogy valószínűleg jó sok. És egy kis videót, igyekeztem inkább a termékeket videózni, és nem az embereket, nehogy valakinek nagyon zavarjon, hogy videózok. Láthatjátok, hogy csomó cucc van, hát bőven válogathatjátok. Leginkább egyébként régi konzolos, meg videójátékok, PC-s, tehát konzolos és PC játékokat keresek, azaz videójátékokat. Nagyon keveset láttam, viszont amit láttam, abból volt, hogy vettem. Konzolra nagyon kevés van, és ahol árulják ezeket, hát ott tudják az árát. Úgyhogy nagy sajnálatomra nem sikerült beszereznem ezeket nagyon olcsón. De akit érdekel, talán még olcsóban megkapja itt, mint máshol, hogyha tudja pontosan, hogy mit keres és mi mennyit ér. Most meglepve láttam, hogy néhány árus meg kiírta, hogy rendesen több ezer forint egy ilyen 20-30 éves konzoljáték. Picit sajnálom, de hát megértem, hogy ők se ingyen vannak ott. Na ez azért érdekes, mert itt egy néhány kirakodott cucc, és mellette a gokártpálya már üzemel, tehát van egy gokártpálya a hely mellett, már elindultak, mert itt van ilyen, hogy időnként bezárnak, meg megnyílnak. Most vasárnap úgy látszik, hogy nyitva van,
Én ki fogom majd ezt próbálni, engem ez nagyon érdekel. Ha valakit még érdekel a pihetozás mellett, az mehet vasárnap, és én inkább olyan napon mennék, amikor nincsenek olyan sokan. Sok furcsa régi bútort lehet látni, ilyen székek, meg mindenféle lábtámaszok, ezt le is fotóztam, érdekes lábtámasznak tűnt az ott középen. Mindenféle dísztárgyak, de hát még a rendszámtáblákat is lehet látni a képen, nem tudom, hogy ezek hogy kerülhettek oda. Itt pedig az érdekes, hogy kapcsolótáblákat látok. Tehát a jobb alsó rekeszben kapcsolók vannak, ilyenek nekem is van, megmaradt a villanyszerelés után. Villanyszerelő mondta, hogy hát ki lehetne dobni, de amúgy még teljesen jók. Nem jutott eszembe, hogy eladhatnám akár a piacon, majd lehet egyszer megpróbálom, veszek én is egy ilyen stand helyet, és majd elrólom ott az ilyen itthoni lomjaimat, hát ha valakinek kell. Én nem biztos, hogy piacon pont vennék ilyen kapcsolót, de hát akinek kell, az megtalálja ezt is. Itt egy láthatóan használt PC-n, próbáltam megnézni, mi van benne, nem láttam jól, nem tudom, működik-e, talán nincsen benne tárhely, viszont látok egy tárhelyet fent. Itt eszembe jutott, hogy milyen érdekes lenne megnézni egy ilyen tárhelyet, hogyha megvenném, és otthon megnézném, hogy milyen adatok vannak rajta, mennyire üres, tehát hogy letakarította-e az eladó, vagy aki megszabadult tőle, nem tudom, én nem mernék ilyen a saját felhasználási célú tárhelyet venni, mert az a benyomásom, hogy hát vagy nem jók, vagy hibásak, ki tudja, hogy visszaveszik-e, hogyha megvettem. És ugye egész nap a napon volt, meg is fogtam ezt a kis tárhelyet, ami ott volt az asztalon, és tűzforró volt. Nem tudom, hogy így a tűzőnapon egész nap érlelt merevelemezek, ilyen, ha jól láttam, ez forgó, de nem SSD, hanem HDD. Ez most mennyire jó volt lehet magáncélra megvenni. Én nem tenném, egyébként érdekes ilyen kibervédelmi kutatómunka lenne, hogy összeszednék piacokról mindenféle cuccot, és megvizsgálni, hogy milyen személyes adatok maradtak meg, és ezekkel mennyire lehet sebezhetőségeket találni. Ez csak így eszembe jutott, gondoltam, megemlítem, nekem furcsa látni ennyi személyes cuccot. Nagyon sok a szőnyeg, üveg, mindenféle otthoni kellék, poharak, talán még tányérak is, és nagyon sok régi játék, meg társas játék van, még legókat is lehet látni, hogyha valaki éppen gyűjtő és keres valamit célzottan, akkor biztosan talál olyat, hát csak kérdés, hogy milyen áron tudja beszerezni, alkudni, nagyon kell tudni, én nem vagyok jó alkusz, meg vannak nagyon sok ilyen ékszerek, karórák például. Na ott egy PlayStation, ez azért érdekes, mert ezt én is néztem, 10-valahány ezerért, talán el lehet 15 ezerért akarták eladni. Nekem is tetszett volna, hát ez is szintén olyan eszköz, hogy napon volt érlelve hosszú ideje, és így nem tudom, hogy megkockáztatni kell egy vásárlást. Mellettem volt egy srác, kb. Hasonló érdeklődésű köve volt, mint nekem, szintén egy videójátékok meg régi cuccok, és úgy láttam, hogy ő talán meg is venni, meg ő keményebben alkudott, ügyes volt, 13-15ért akarta megvenni, és sajnálnék egy ilyen eszközért ennyit, mert nagyon nem tudom, hogy működne, hogyha itthon kipróbálom, de lehet egyszer, hogy fogok egy ajánlatot tenni egy ilyen eszközbe, aztán megpróbálom itthon beüzemelni, esetleg megjavítani. Nagyon érdekelnek a régi használt, vagyis hát nem használt, de az a lényeg nekem, hogy működőképes konzolok legyenek. Ez a Spider-Man-es robot, nem tudom mi ez pontosan, de nagyon érdekes volt. Utána kerestem neten, mert láttam néhány dolgot, és megtaláltam a Severian. Van ez a Galeria Severian nevezetű oldal, és sok cuccot meg lehet találni. Láttuk olyat is, amit a piacon fotóztak le, és árulnak, meg olyat is, amit egyéb cuccok. És hát sajnos nagyon drágák, ez a Spider-Man-es cucc is valami 20-30 ezer lehetett Galeria Severian, nem tudom, hogy pontosan mi az, és így nyilván nem is akarom megvenni, de hát lenyűgöző, hogy milyen cuccok vannak. Ez számomra egy kicsit sem vonzó, de nagyon sok vadászkellék van, vadásztrófeák, tehát láthatjátok a kitömött állatokat. Nekem ez kicsit sem tetszik, nem vennék ilyet, van aki számára ez kifejezetten ijesztő, meg taszító, én teljesen megértem. Nagyon sok ilyen van. Én csak így érdekességképpen fotózgatom ezeket, mert látom, hogy mennyi minden ember van, akit ez lehet éppen érdekel. Ez a régi játékbaba elmenne akár egy mai horrorfilm kellékének is. És
ha jól látom, ez egy bioptron lámpa, ez azért érdekes, mert én kicsit sem hiszek abban, hogy ez jó, de emlékszem, hogy ezt nagyon-nagyon reklámozták régen, ez ilyen gyógyító, csodatevő lámpa, és hát sok ember sajnos bedölt ennek. Én nagyon nem szeretem az ilyesmit, mert kicsit elég egyértelműen áltudományos dolgokhoz kapcsolódik, de még azt is lehetett itt kapni. Régi Monopoly, Big Fish, Action, társasjáték, ez a halászós játék, ilyet nagyon keveset látok mostanában újonnan a társasjátékos boltokban. Tehát, hogy meg Activity is van, Blanco, ezeket nem is ismerem, soha nem is játszottam velük, csak a Monopoly-val azt nagyon szerettem. Hát nem biztos, hogy vennék innen társasjátékot, meg én a Monopoly-t annyira nem szeretem most már játszani. 90-es években, meg 2000-es években ez még nagyot ment ez a játék, még általános suliban is volt az osztályban. Nem tudom ennek mi a neve, de szerintem egy ilyen hangfelvevő, vagy hangmásoló, valami kazettamásoló, vagy hangszalagmásoló eszköz lehet. Ez annyira szürreális volt számomra, hogy muszáj vagy lefotóznom egy ilyen fogas, ami szarvaslábakból áll, tehát jól értem, az egy ilyen fogas, oda kéne felakasszák a ruháikat az emberek, meg mellette ez a sisak is elég érdekes. Egy régi repülős játék, vagy valami makett, meg egy ágyú, meg nagyon sok ilyen érmekitűző, ilyenek is. Na itt egy régi konzoljáték, amit tök szívesen megvettem volna, ezt a Super Mario-t, viszont láttam, hogy 5000 forint, és ennyit nem biztos, hogy adnék érte, főleg, hogy nincsen működőképes konzolom hozzá, nem tudom kipróbálni. Így ott hagytam, kicsit sajnálom, lehet, hogy majd megpróbálkozok vele máshol, vagy máskor. Na, ez a gép, ez ami asztalon van, ez nem tudom mi, nem tudtunk rájönni, lehet, hogy valami távközlési gép, vagy valami repülő alkatrész. Tudjátok, hogy mi ez? Írjátok meg kommentben. Ezen a régi kockás magazinon elgondolkoztam, megkérdeztem mennyibe kerül, és mivel 1000 forint volt, amit sokkal érte, így inkább nem vettem meg. Úgyhogy vettem helyette sok más, majd arra is lesz később videó. Vannak még mindenféle otthoni tárgyak, ilyen ágyak, meg mindjárt látjátok, majd van egy fullos ilyen ágy kitéve ott, körgőkön. Az is érdekes lenne, hogy ki az, aki ilyet elad, meg ki az, aki ilyet akar venni. Minden kicsit fáradtak voltunk, mert nézelődtünk már egy jó ideje, 1-2 órája, és nagyon nagy volt a tömeg, meg a végén már meleg is volt, elegem volt a füstből, kifáradtunk, és lassan mentünk volna, még mindig volt látnivaló, és nagyon rápörögtem erre, főleg azokra a néhány dologra, amit én keresek. Itt a Totó Lottó sorsoló gépe látható, ez megvan amúgy a Galéria Severián, megkerestem, pont erről készült kép van ott, és valami 100 000 forintba kerül. Én nagyon nem fogom megvenni, amúgy sem érdekel, csak épp érdekesnek láttam, és gondoltam, beteszem a videóba. Az Ezred Mennyasszonya című újság látható a képen. Ezt sem vettem meg, nincs hozzá gusztusom, hogy ilyeneket lapozgassak, de rengeteg ilyen újságot lehet ott látni. Az én videómban csak egy kis részlete van azoknak a cuccoknak, amiket egy ilyen piacon láthattok, és ebből sem minden, csak azokat fotóztam le, amik gondoltam, hogy érdekesek lehetnek. Barátnőmmel szoktunk járni erre a piacra, ő például pont ilyen régi ékszereket, gyűrűket főleg szokott nézni, és vett is magának egyet, mindig talál valamivel, ami tetszik neki. Én kifejezetten a régi konzoljátékokra, mindenféle gyűjtögetős kártyákra, hát nem mindenféle, pontosan egyébként Pokémonos, Dragon Ballos gyűjtögetős kártyákra megyek, meg régi képregényekre, de ezek inkább ilyen másodvonalasok, ami nekem nagyon tetszik, azok a konzoljátékok, meg a hozzájuk tartozó konzol, és hát amit a gyakorlatban vettem, azok valójában ilyen régi PC DVD-k, sokban benne van még a kézikönyv, és a bolti lemez. Ezeket ma már nyilván nem lehet kapni, nagyon sok évesek, tehát 20-30 évesek lehetnek akár. Nagyon sok árus tudja ezeknek az értékét, vagy azt is sejtheti, hogy gyűjtők veszik, és ott ezek jóval drágább lemezek, és nagyon sok árus csak én meg akar szabadulni tőlük, van, ahol per 100 forintért meg lehet venni néhány ilyet, és hát nyilván így járkálni kell, megválogatni. Lehet látni, hogy vannak gyűjtők, akik célzottan mennek oda asztalokhoz, és nekik célzottan vannak kikészítve ezek az eszközök, tehát például aki legókat gyűjt, az rengeteg, tehát nem rengeteg, de azért talál olyan standokat, ahol csak legó bábuk, meg legós cuccok vannak.
célzottan kikészítve, felcímkézve. Hát nyilván nem olcsó, jó pár ezer forint egy-egy tétel, vagy akár csak egy kis bábú, vagy valami Lego kocka, annak is megvan az ára. Hogyha ezeket megtaláljuk olyan helyen, ahol így ömleszve vannak a cuccok, és válogatni lehet közte, és minden bármilyen darab az per 100 forint, akkor azzal meg jól jártok. És mindig vannak ilyen tudatos kereskedők, akik ismerik, hogy mit adnak el. Hát nyilván ezekkel a legnehezebb üzletelni, meg alkudni. Az egyik kedvencéjem azok ilyen videójátékokkal kereskednek, meg régi konzolokkal, persze ezért jegyeztem meg őket. Most nem láttam, hogy kint lettek volna. Mindig megnézem az utcaikat, és mindig elcsodálkozok, hogy mi mennyibe kerül, és mondják is, hogy hát igen, ez azért kerül annyiba, mert nem lehet sehol sem kapni, meg Németországból, meg mindenhonnan tudják ezeket beszerezni, és hát nem olcsó, megkerik az árát. Tehát például egy F1-es játék, Forma 1-es autós játék, ami 2018-as, az ilyen 8-9 ezer körül volt, vagy 6, nem tudom már mennyi volt, de hát sokaltam az árát, főleg, hogy egy kifutott játék. És persze tudom, hogy ez azért egy jó játék, mert akkor még teljesen más volt az F1-es játékokat gyártó cég, és ennek az egy játéknak ilyen különlegesen jó lett a fizikája, ami a mostani játékokból meg persze már kiveszett, és ezért gagyik, de mégis a F1 25-ös játék például tökre népszerű, az F1 18-as meg alig ismeri valaki, és így nagyon érdekes lehetne mondjuk egy olyannak, akinek megvan néhány F1-es játék, hogy beszerezze a régebbieket, de hát annak, hogy jobban a zsebébe kell akkor nyúlnia. Most az, hogy sok vagy nem sok, nyilván mindenki próbálja alkudni, meg nem a legtehetősebb emberek járnak a piacra, vagy akár éppen gyűjtők járnak. Van, aki a karórákra van rákattam, meg ilyen régi ékszerekre, és akkor ő ott tevékenykedik, hogy vesz magának ilyen felújítandó cuccokat, hogyha éppen ért hozzá, és tudja, hogy hogyan kell az adott dolgokat szétszedni, megjavítani, tisztogatni. Annyira nem vagyok jártas ezekben, de lehet egyszer rászakosodok majd például ilyen régebbi konzolgépekre, és elkezdem kíváncsiságból így vásárolni, meg próbálni javítani őket. Nagyjából annyit akartam elmondani, sajnos túl hosszú lett ez a videó, nem szoktam ennyire sokat beszélni, meg nem is vagyok olyan beszédes típus, de most mégis így rám jött ez a piacos téma kapcsán. Léci, hogyha tetszett ez a videó, vagy érdekes volt egy kicsit, akkor hagyjatok valami véleményt, írjátok le kommentbe, hogy mi tetszett, hogyha ti is jártok piacra, akkor írjátok le, hogy miket néztek, például az engem is érdekel. És ha szeretnétek, hogy legyen még videó, akkor kövessetek be a csatornámon, és lájkoljatok. Sziasztok!